Volt itt egy olyan köszöntő dal, ami nekem nagyon megtetszett, és mivel hogy a kedves társaim tudják, hogy nagyon szeretek improvizálni, ezért most következik egy improvizáció. És az improvizációmat ugye a billentyűsünk, tehát képzeljétek el, hogy ő most gondolatolvasó, hogy még nem mondtam semmit, és elkezdte játszani a dalt. Azért kezdte el játszani, mert ott ketten len úgy kellett terceljünk, hogy estünk el ide a színpadra, már alig vártuk, feljöjjünk. Melyik dal lesz ez? Ebből csak annyit tudok ebből az egész dolgból, hogy ámen. Meg lehet ezt jegyezni? Mire mondjuk ma este áment ezzel a záródallal? Mit szóltok? Mire mondjunk áment? Én arra mondok áment, hogy itt most Jézus Krisztus közöttünk volt, van. Arra is, hogy lesz. Arra mondok áment, hogy elé hoztál valami nehézséget, amit letettél az ő lábához. Kívánom, hogy ne vedd vissza, de ha visszaveszed, akkor megint legyen erőd letenni. Arra mondok áment, hogy keresztény családok lesznek Székelyföldön, akiknek fontos lesz az imádság. Kérem a Jóisten áldását rátok, fiatal srácokra, fiúkra, hogy az imádságban előjárjatok otthon, a falak között, ne csak az utcán. Arra mondok áment, hogy aki fiúnak születik, az fiú, és aki lánynak, az leány. Hogy hálát tudjál adni azért, hogy te fiú vagy és lány. Ez egy nagy taps, így van. Ezért kell tudjunk ma hálát adni. Valóban, Uram, mutasd meg azoknak az embereknek, akiknek ez nehézség, akik ezzel küzdenek, hogy miért teremtette őt lánynak és fiúnak. Hogy erre adjon a Jóisten világosságot nektek az ő igényén keresztül, vagy tanításokon, vagy megfelelő előadásokon keresztül. Áment mondok arra, hogy a te hivatásod, amely megszületik a szívedbe, azt végig tudod vinni. Az ámen az mit jelent? Azt jelenti, úgy legyen, Uram. Úgy legyen, hogy találkozhassunk még, és Isten dicsérhessük együtt. Technikus, nem technikus, utcaseprő, diplomata, diplomás, mérnök, villanyszerelő és mindenki, aki bízik az ő nevében. Ezért öleljük most meg együtt egymást. Ezt az ámen tovább. Jézus győztes vagy, te ma is élsz közöttünk. Jézus győztes vagy, te ma is élsz közöttünk. Jézus győztes vagy, te ma is élsz közöttünk. Emeljük a kezünket a felé, aki ma is él közöttünk, és énekelt, hogy Jézus győztes vagy, te ma is élsz közöttünk. Énekeljük mindjárt, Jézus győztes vagy. Jézus győztes vagy, te ma is élsz, te ma is élsz közöttünk. Jézus győztes vagy, te ma is élsz
lesz, hogy Jézus győztes vagy. És adjon a Jóisten neked erőt, én azt kívánom, hogy innen hazamentve kinyisd a Szentírást, és kezd olvasni Isten igéjét. Isten igéje útmutató neked. Jézus, a könyvek könyve, amelyben minden kérdésre ott a válasz, hihetet legyen. Minden kérdésre. Ma is aktuális, tud vezetni téged a hétköznapjaidban, döntésekben. Jézus, a barátaiddal való kapcsolatokban. Ma is és mindenben, ami az életről szól. Közöttünk. Nagyon fontos, hogy a személyes imádat elindítsd. Hogy a csitről hazamenve meglegyen az a sarok otthon neked, az a szobád, ahol te imádkozol velem. És ha csak egy kicsit csendben ülsz, is meg fogod hallani az ő hangját. Higgyétek el, a lelkiismereten keresztül szól a Jóisten, és megmondja azt, hogy mi a helyes, mi a teendő. Ámen, együtt zengjük, hogy vagy hivatásotokban, az imádságban, fiúként, férfiaként elő. És most a lányok, hogy? Lányok. És zengjük együtt. Fiúk, lányok együtt. Között, hogy megerősödve a te szent lelkeddel tudjunk útra kelni nap mint nap a világban. Bátorsággal végezzük munkánkat és mindazt, amit ránk bízol. Hogy te megtisztíts minden függőségünktől, nyavajáinktól. Legyen az telefon, pornográfia, legyen az különböző tudatmódosítószerek, vagy bármi. És mutass nekünk utat, hogy ha valakin látjuk, hogy ezekben valamelyik közös szenved, hogyan segítsünk rajta. És amíg csak így szól a háttér muzsika, adj hálát ezért a hétért a Jóistennek, azért, hogy itt lehettél. Fogalmazd meg neki, mi az, amit kaptál ezen a héten tőle. Mi az, amit tovább kell vinned ebből.